Sziasztok, Ludas Viktor a Paintball Akadémiától, és ebben a videóban két nagyon izgalmas paintball pisztolyt hoztam nektek, nézzük is, hogy melyek ezek. Ez a két pisztoly ez nem az, amit megszokhatatok tőlünk, amiket beszoktunk mostanában mutatni, hanem ezek speciális eszközök abból a szempontból, hogy önvédelemre is lehet őket használni. Ez a HDR 50-es az Umarex-től, ez az egyik, a másik pedig a HDR 68-as vagy TR 68-as, szintén az Umarex-től. Az egyik az 50-es kaliber, tehát 13 mm átmérőjű golyót lő, a másik pedig 17,3 mm átmérőjű golyót lövik ki. Ilyen kis forgótár van benne. HDR 50-esről beszélnek most először. Ez kb. Ilyen 11 joule torkolati energiával lő, 6 darab golyót lehet beletenni a forgótárba, illetve ami ezeknek az eszközöknek a nagy előnye, hogy a patronok azok ide alulra jönnek a markolatba, és nem muszáj őket élesíteni, nem muszáj őket kiszúrni, amint behelyeztük őket, hanem amikor használni szeretnénk, akkor ráütünk az aljára, és akkor utána ezzel nyomás alá helyezzük az eszközt, itt kijön egy kis tű, és akkor ez mutatja, hogy az eszköz éles, és akkor onnantól kezdve pedig ugye lövünk vele. Bele lehet tenni festékgolyót, gumigolyót, vagy peppergolyót is, krétagolyót, tehát bármilyen 50-es kaliberű golyót befogad. Ugye szoktak beletenni még fémgolyót is, de gyakorlatilag bármit bele lehet tenni, hogy 50-es kaliber. Illetve ugye ennek a revolver mechanizmusnak köszönhetően elég megbízhatóan működik, tehát nincs olyan, hogy elakad a tár, vagy ilyesmi, hanem megbízhatóan lehet ezt az eszközt használni. Ugyanennek az eszköznek a nagy testvére, ez a HDR 68-as. Ez ugye már hát nem olyan szolid, mert egy jó nagy batár. Lehet ezekben a márkerekben gumigolyót, festékgolyót, pepperbolt is tenni. Ha festékgolyót használtak, akkor azért javaslom, hogy egy téli golyót tegyetek bele, ami keményebb hívú, vagy egy magfed lövedéket. Tehát lényeg, hogy mindig keményebb hívú golyót tegyetek bele, mert ugye elég nagy erővel lőnek. Na és akkor nézzük meg, hogy hogyan kell ezt tűzkész állapotba hozni. Tehát ugye kitekerem itt az alján lévő ezt. Beteszem a patront, ugye fontos, hogy lefele nézzen a patron szája. Becsúsztatom. Utána pedig visszatekerem, majd pedig az aljára ráütve nyomás alá is helyeztem az eszközt, tehát most már tudok vele ugye lőni. Egyébként kapható hozzá külön forgótárrész is, tehát hogyha előre be akarsz tárazni többet, és akkor gyakorlatilag most már tudok vele lőni. Nézzünk akkor, lőjük bele célba. Na és akkor nézzük meg, hogy Dezső barátunk ugye a cél ott milyen sérüléseket szenved el. Azért én nem állnék elé, de azért van ereje. 3.33, hát igen, azért odaver. 2.93, 3.15, hát igen, jóval azért 300 FPS fölött lő, ugye 300 FPS az, amit a paintballban megszokhattunk, ezért valamivel többet lő, ezek ugye ilyen 15-6 joule-ok ezek az eszközök, hivatalosan 15 alatt van. Ezzel valakinek a szemek közé lősz, bejön az ajtón, hogy hello, megjöttem, add ide a cuccaidat, és szembefordul ezzel, akkor azért lehet, hogy meggondolja magát. Köszönjük, hogy megnéztetek ezt a videót, a HDR 68-as és a HDR 50-es is meg tudjátok vásárolni a Paintball Akadémia szaküzletében. Ha bármilyen kérdésetek van, írjátok meg kommentben. Sziasztok!